tehát szóval, hogy mondjam, az bizonyos mértékig, ezt nem hercegésként mondom, mert szégyellem magamat, hogy nem vagyok megvesztegethető. Annyira bolondja vagyok a saját jó nevemnek, ha szabad így mondanom, hogy engem nem lehet megfizetni. És ezt tudta rólam, tehát mit csináljunk vele? Na most aztán Antal Helén egyszer följött hozzám, és mondta, hogy a Rákosinak a születésnapján volt, vagy névnapján, nem tudom, hogy mit ünnepeltek, ahol a Rákosi nézte a verseket, amiket ebből az alkalomból a költők elküldtek számára, és undorral nyilatkozott, tényleg rettenetesek, ha most elolvasod őket. És azt mondta, a Faludiról azt mondják, hogy amerikai ügynök. A Faludi könnyen bebizonyíthatná azt, hogy ő nem amerikai ügynök, ha verset írna hozzám. Ezt mondja nekem az Antal Helén, Gyurka, mentse meg az életét. Na most én megvallom azt, hogy amikor ezt mondta, azt gondoltam magamban, megpróbálom. Hát miért ne próbáljam megmenteni az életemet, ha én mostan Londonban lennék, vagy Párizsban, akkor ellene írnék egy verset, de hát azt nekem megbocsátják, hogy az életemet megmentem, és ezt a talpnyalást elküldöm a címére. Leültem, nem tudtam megírni. Érzett engem, a verejték csorgott rólam. Én meg akartam menteni az életemet, nem én vagyok bűnös, nem ment. Nem lehet írni, és ami elkészült, nem tudom én, 12 vagy 14 sor, 5 vagy 6 napi munkával, az olyan rossz volt, hogy tudtam, hogy a Rákosi azért nem olyan hülye, hogy ezt elfogadja. Szóval, ha megcsinálom, akkor persze, hogy közlik a verset, és én hozom a szégyent magamra, és mégis lecsuknak. Szóval akkor csukjanak le tisztességgel, és megüzentem az Antal Helénnek, hogy ezt. Hát a legrémesebb rész, mondjuk az, nem annyira a hazasorsa volt, mert hát az, hogy mondjam, 1526 óta egy rémálom, úgyhogy a tökéletes megváltozását már nem is várja az ember, hanem mondjuk az írói rész, mondjuk az a nap, amikor mondjuk Rákosi Mátyás kijelenti, hogy a legjelesebb magyar írót Ökovai Lőrincnek hívják, és akkor mindenki ezt utána mondja. Aztán másnap Rákosi kijelenti, hogy szerelmes verseket most nem kell írni. Szóval az, hogy ez manapság már furcsán hangzik, ha én mondom, de egy megváltozott világ, már azért odáig sose zűlöttünk, hogy harmadik Napóleon, vagy Ferenc Jóska, vagy Tisza István megmondta, hogy a íróknak és a költőknek mit kell írniuk, és hogy ezek kik. Szóval ez az Oroszországból jött, mint minden változás, hogy a Sztálin és a Zsdánov mondják meg, hogy ki a költő, és hogy az mennyire szabad neki írnia, és mit. Amikor eljött, és először meghökkenti az embert, szóval az, de az eredmény rettenetes. Tudnék azt, hogy akarok egy szerelmes verset írni, hát ezt nem adják ki. Rendben van, nem adják ki. Hallom, hogy a Szépernőt szegényt izébe állandóan lehordják, és nem akarják kiadni. Ma Margit-szigeten hulló falevelekről ír, és ez nem szabad. Szóval, ahogy mondjuk Herrick be van tiltva Angliába, vagy Paul Verlainenek az első két verskötetéről szó nem lehet, mert nincs poem Saturnien. Mi az, hogy Saturnien? És akkor kezd az ember belül zsugorodni. Na most akkor alakult Recsk, amikor hónapokig a závó pincéjében voltak, és tehát engem is oda küldtek. Az volt a rosszabb hely, de talán az ávósok ebben nem voltak biztosak. Előnye is volt az, hogy szabad ég alatt volt, vagyis borzasztó boldogság, hogy úgy börtönben lenni, hogy az ember a Vénusz csillagot látja, és a hold változásait. És egy Magyarország legszebb, legrégibb erdejébe van, amelyet ugyan ki kell írtanunk.
egyáltalán? Hát persze, hogy van, nem mindegyikkel persze, hát most hagyjuk ki a nagyokat belőle, akiket szeretek, és akikről itt nem beszélünk, szóval nem beszélünk a tehát ilyesről, és nem beszélünk Vaspistáról mondjuk, akivel baráti kapcsolatom van. Na most majdnem mindenkit ismerek. Na most a fő érvem ellenük, ha van érv, az nem politikai. A baj azokkal, akikkel haragom van, az Adi haragja, a provinciális költők ellen, a csajága röcsögei poézis ellen, a olcsó talpnyalás ellen, és ez történt meg, szóval, hogy visszasüllyedtünk mondjuk abban, mondjuk Arany János halála és Adi fölépése között volt. Szóval ebbe sajnálom őket, hogy a horizontjuk nulla